Sziasztok srácok! Ma itt vagyunk egy újabb videóval, és ma dorszozni fogunk. Igen, mert nemrég kijött az egyik legújabb floor, az Outdoors, és azt fogjuk próbálni. Na, Igen. akkor létre... Illőske, te hozol létre egy liftet, vagy én? Hozzá létre te inkább, jó? Jó. Ja, akkor ez. Ja? És még az is benn van az állítva, hogy rooms liftet is lehet létrehozni. Igen. Szóval most már a roomsból is lehet kezdeni. Na, nem startolod Ja, el? várjál, startolni kéne. Loading. Na, én most nem fogok semmit se venni, mert 30 nobom van. Szóval, Én ja. veszek egy sharzot, aztán annyi. Azt de mennyire nagy a szenzi. Na mindegy. Megpróbálom kontival. Ja. Látok egy picit. Feljebb rakom a graphics quality-t, mert így egy hányadékon grafikám nekem most. Jó, így már jobb. No. Én vettem egy sírzet. Jó. De snare, vigyázz a snare. No, ott, score. Nem szabad fűre, ne lépjél a fűre. Már jön a izé. Jön a sürgető, geci. Igen, surge. Még beléptem a shearsbe. Az szép pali. Ó, ott egy izé, nachos. Izé, Doritos. Izé, Pringles. Pringles. Pringles chips. Finch. De bro, várj! Jön a sürgető. Azt látom. Hát én meghalok. Én is tudom, Én is. hogy meghalok. Na, nagyon jól kezdődött a videó! Legelső percben meghaltunk. Az szar. Na, megyünk még egy. Hát azért nem. Menjünk még egy kört. Na. Azért. Lényegem. Azért nem vagyunk olyan gecik, hogy feladjuk. Na jó van srácok, vége is a videó. Akkor most nem veszek semmit. Inkább most nem veszek semmit, mert nekem is kifogy már a nobom. Knob. Ne lépj a fűre. Nem lépek fűre, mert félek a ground skippertől. Búvóhelyek. Nem jön a sürgető, szóval most nem kell lejbújni. Fújjon a surge után, meg jobban, meg a... Zé. Mi az? Mit Itt a talál? barát. Hiper, itt szarik, ahogy látom. Itt van a baráti tűz. Nem vettem Mert úgy- sírzet. Nem vettem sírzet. Szevasz! Ground skipper bácsi. Szevasz! Oh. Ups. Bezzeg, mikor nem veszel sírzet, annyi sírzes láda van, mint a Hát, Ne lépjél, nem, mert megöli! És most téged is megfog, mert ráléptél. Aha. Most téged. Szia te kis! Kec! Most mutatom neked annyi. Menj be! Hova menjek? Nachos, Pringles, bazd meg, hülye vagyok. Hova menjek akkor át, palikám? Nagyon helyes. Vinny. Micsoda? Nem mindegy. Na mindegy. Hát. Hát te meg mi a gecit csinálsz? És szarlámpás. Szaromnak töltötték be.
Veszegettem elő a Pringles-ömet. Egyet. Snare. Látod. Ott volt egy snare és ott a Groundkeeper. Menjél le a kis geci. A snereket kirakhatta le. Amit? Snereket. Hát nem tudom. Valaki biztos. Biztos a Groundskeeper. Gyere ide. Surge. Tudom. Ah! Menjen már el! Jó. Istenkém! Istenkém, ez meg mi volt? Hogyan kell Ez bekapcsolni? volt. Gyerek. Nem tudom bekapcsolni a lámpát. Gombot. Nem lépek én fűre. Nagyon helyes. Nagyon szép volt. Finom pénz. Az a kibaszott kurva. Megint fog jönni. Nem mondod. Olyan goofy nézel ki. Aha, tudom. Olyan goofy nézek, mint a Groundskeeper. Nem, mint a Groundskeeper. Nem akarom le. Dögöljél meg, Jami. Dögöljél már meg, Surger. Akarom mondani. Jó, azt szerintem megdögölt. Menjünk innen a picsába. Tears. Shears? Nagyon jó. Még egy ilyen köcsög jön. Milyen köcsög? Ja? Ja, surgető. Add meg! Hát én meghalok. Ó, nem, mégsem. Lehet mégsem. Jó, pont nem. Ez van a harmadik. Hány ilyen szar jön még? 100. Jönne még egy, na akkor be. Ha jön még egy, én megfogom. Ha jön még egy... Hallod, ezt nem lehet lesírzezni? Várjál, hogyha jön... Nem, az véna. Ha jön még egy szörgy, ez ebben a szobában, vagy a köviben, hogy Lillicskének giftelek 30 robuxot esküszöm. 30. Azt az mennyi? Az nagyon sok. Az annyira sok, hogy azt nem fogod elhinni. Azt Lillicske, te rá a fűre, nem én. Bazd meg! Azt a te kis buzi! Ott a Groundskeeper. És elkezdi nyílni a füvet. Szia, te kis Grounds. Olyan gúzsnézek így, Illi. Figyelj, ide fog esni a fa. Mondd meg! Groundskeeper-ként menjél már oda. Ja, nem segít nekem, mert ráléptem a kurva fűre. Ezért nem segít nekem, mert ráléptem. Mivel ráléptem a fűre, ezért nem segít. Na, de most én mit csináltam? Megölt! Aha. Illicske. Igen. Rip. My god, oh my god. Olyan kis szar. Mivel rálépsz. Olyan szar, amikor ez a kis buzi jön, és nem segít a Groundskeeper.
Ez a mandrake, ez olyan, mint a kibaszott tudod, a Scratch. Ja, amúgy. Olyan kis buzi. Na. A Groundskeeper meg a Mandrake, mikor ugye rájössz a fűre és nem segít, az olyan, mint az Ice és a Screech kombó. Aha. Ja. Vagy, érted, nagyon vagy, de pont arra fele van a Screech, amerre az Ice. Tehát, hogy... Ja. Erre kell jönni. Én nem kell le... Jönni fog sürgető? Hát nem tudom. Hát én aztán nem tudom. Hát biztos, hogy nem jön. Hát csak nem, de most igen. Jön mindjárt a Seek. Mindjárt jön a Seek. Csak fa verziója. Mindjárt jön a Seeknek a fa verziója. Mindjárt kiszállok. Szálljál ki. Te. Mindjárt broszki. A broszki moszki. Broszki moszki, te. Mindjárt jön a fa. Mindjárt jön a Seeknek a fa változata. Tudtad? Én mindig ott szoktam megdögleni, azt elmondom. A Seeknek a fa változatánál. Az nagyon szar, mert mindjárt jön. Fadarab, aki elkezd üldözni. Így életre kell. Fadarab? Inkább faszdarab, Jami. Oh my god! Ládika. Ládika. Mi volt a ládikában? Pénz. Pénz. Oh, de jó. Oh. A szekrényben is volt pénz, amúgy. Mindegy. Geci sürgető. Sürgimb. Ott volt egy búvóhely, csak mondom, de mindegy. Itt is vannak. Hát nem mondod, bazd meg! Na most jön. Újjál csak el. Istenem, valaki hozzá majd doboz cigit. Micsoda? Egy doboz cigit, mert már annyira unom ezt a Surge-et. Jó van. Jön a fadarab! Faszdarab! Jön a Seek fa változata. Itt van a kis geci. Itt a fadarab, aki elkezd üldözni! Ne! És kell fog vissza magad. Ne! Ne! Itt jön az a kis geci. Na, bazd meg! Mi ez? Szarjáték! Szarjál szét! Olyan jó amúgy a zenéje. Szarjál széket! Szarjál szét! Szarjál szét! Jaj. Ne lagoljál, fiam! Azd meg! Fiam, légy szíves, ne lagoljál szét, oké? Bazd meg! Mit csinálsz? Mit csinálsz? Nem dobja, de. Lajagain, vagy mi legyen? Szerintem ez a videó egy kill volt. Szerintem. Jó van. Azt a bazd meg.
Most rá... Gyere, álljunk ide. Hova? Ide. Jaj. Hát ez Srácok, publikus szerver. Tettek ezt a videót, tetszett, nyomjatok egy dislike, egy lájkot, nem akkor dislike. Ja, Hello. akkor hello.